Hiába te 10 kilóval több vagy, mint én, de én erősebb vagyok, okosabb vagyok, mint te, érted? A kilóid nem számít, annyiszor várlak meg, ahányszor épp akarnak. Akarnak. Gyors bukti, akarnak. Pisti amacsi, akarnak. Kukucsi, jás. A pancok egy elnézést. A pancok egy elnézést. Magadban bízom és kijövés. Magadban bízom és kijövés. Ám fenyegetlek, bazd meg, tegyünk egy gyerek vagy. Ám fenyegetlek, bazd meg, tegyünk egy gyerek vagy. Te fenyegeted a palmot, nézd vissza a neten. Mindig egy kütött napon, nézd vissza a neten. Mire fél? Egy nap, két nap, lesz ami csúcsú. Egy nap, két nap, lesz ami csúcsú. Azt akarom, ügyeseket netre. Bocsánat, Balti bácsi, hülye vagyok, taposzi vagyok. Egy nap, két nap, lesz ami csúcsú. Egy nap, két nap, lesz ami csúcsú. Azt akarom, ügyeseket netre. Bocsánat, Balti bácsi, hülye vagyok, taposzi vagyok. Hülye vagyok, taposzi vagyok. Hülye vagyok. Halló? Hallod, most a netten nem látom kitéve. Elnézést kérek, Balti bácsi, elragadtattam magamot. Hányszor velem találkozol, vagy szólva zsagárról. Faszod, neked ki fogom várni. Én Texas Bobby, nem Bandika vagyok. Én Texas Bobby, nem Bandika vagyok. Nem érsz nekem ilyen csipet, most milyen nagy csak egy mó. Úgy szélok, hogy fél szabad. Fenyegetsz engem, Boti. Egy nap, két nap, lesz ami csúcsú. Egy nap, két nap, lesz ami csúcsú. Azt akarom, ügyeseket netre. Bocsánat, Balti bácsi, hülye vagyok, taposzi vagyok. Egy nap, két nap, lesz ami csúcsú. Egy nap, két nap, lesz ami csúcsú. Azt akarom, ügyeseket netre. Bocsánat, Balti bácsi, hülye vagyok, taposzi vagyok. Na azért, hogy legyünk egálok, nem egyéb. Érted? Hogyha mi így kezdjük egymás apával szopatni, egymás apával az így kezdjük szopatni, akkor megkapod kicsikomam, te érted?